Ki haver! Basszom meg! Milyen? Patakos! Menjünk itt ki? Mi? Menjünk itt ki? Nehogy így. Ez még csak én idén. Tömeget. Hol lehet kimenni? Ez még lájtos feltét, még tudsz jönni. Ja. Hogy ment az a kő? Secsú, elment a izén? Úgy mentem föl rajta. Hol van a szar? Mindjárt. Az se vészes, a száraz, forró. Fölmész Daniel Jarvis? Persze, múlt héten is felmentünk, 2 hete. Hát odáig elmegyek. Forog a film, vagy most mi van? Számol, igen. Már elég forró. Nézd meg, milyen szépen. Jaj, bazd meg! Ha kellett! Nem dészesem. Ott kevés a lendület. Mindentől már kell a lendület. Ezt láttam már a videó. Ütőmet fölnyársolták. Én mentem bele. Befaléba megállt előttem. Teljesen benyomott. Az a fal? Ha. Nem vészes. Én nem akarom megvenni. Onnan kell neki menni a fal után. Hogy? Gyere neki hátrébről, Zoli! És hol lehet kimenni, Tibi? Vagy a... Dani? Hát ja. Vissza egy kicsit. Csúszósnak néz ki, szerintem csúszós is. Család rákészül! Kornél is addig ment fel, ilyen képei voltak. Ilyen tolja. Gyerünk, Zoli! Annyira nem vágyok rá. Erre jön mindenkinek, kimegyek. Én megyek? Én megyek? Dani. Megyünk. Neki jössz? Ha persze. Segítünk, odaállunk. Hát neki hát. Erre van az út, hát most hova fordulsz vissza ott a Susnyába, vagy a... Ez az!
Visszafejté! Hát melyik az a motor, amelyik visszafele megy? Nézzétek meg! Danit megnézzük! Így kell felmenni, haver! Meg kéne fordítani, nem? Jeremy Jarvis! Gyönyörű! Ugye nem olyan vészek. Tovább menjenek! Na, jó. 202 T! Fölvette a Tibi mindet? Veszem én. Most kell a gáz! Kezed megvan? Sima ügy. Kevés volt a lendi. Nincs meg közelre, csak odáig kell följusson a hátsó kerék, aztán megvan. Vissza kanyarig. Abár forgass meg azt a vasat! Menj vissza odáig a izéig, a kit bedőlt fáig. Onnan nekem kurva jó volt. Semmi extra, csak beszorodtatok, hogy milyen kemény lesz. Hát már zsírék a videókon mindig azt izé. Ja. Ott voltak hogy? Ott voltak villanok, tovább a gáz. Erről van szó! Szép volt! Ez igen. Azért nem szart sokat mindenki följön. Senki nem dobta el. Micsoda? Kis Tibor, Magyarország! Gyere Tibi! Gyere Tibi, Facebook gyanús a helyzet! Szabinak lejátszom, ha töröd. Szív fel magad. Dózát. Dózer kiment, nem? Vagy feljött? Jött föl, már Feljött? Itt lehet vitni. Ja tényleg? Az se könnyű. Nagyon nagy a teherám! Sok a készülődés, maradj már, hát mindenki feljött, látod. Épp ezért nagy a nyomás! Na! Haver, ki kell rázni a kis újból. Mumus! Elment a baseball játékosnak. Ennyi! Ennyi! Ezért most Ja! Ezért fordultál vissza!